Az idei sláger témája az akkumulátorgyárak helyzete, melyek száma egyre szaporodik. Tervezett, illetve folyamatban lévő beruházásokkal kapcsolatos térképünkön láthatják, hogy hány helységét is érinti az országnak már az akkumulátorgyártás, illetve nagyon fontos dolog, hogy nem feltétlenül kifejezett az akkumulátorok gyártása, hanem a kapcsolódó üzemek elhelyezkedése is, ami hát eléggé beteríti most már nyugattól keletig az egész országot. Hogy milyen fontos különbségtételt kell tennünk ez ügyben, arról most beszélgetünk majd a Greenpeace képviselőjével, Simon Gergely védőanyag szakértő. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt! Hogy ugye most az elmúlt napokban szóba kezd egy újabb debreceni gyárnak a létrehozatal esetleg, amit a debreceni főpolgármester már is cáfolt azzal, hogy ott nem akkumulátor gyártása, hanem csak bizonyos alumínium alkatrészeknek a készítése folyik majd. Tehát ezt talán megnyugtató hírként kezelhetjük, de egyébként is mi a gond a meglevő és a készülőben levő akkumulátorgyárakkal, a Greenpeace szerint mik azok a konkrét környezet szennyező tevékenységek, amelyeket kifogásolnak? Ugye ez egy nagyon sokrétű folyamat, egy ilyen akkumulátorgyártás, tehát valóban kellenek alkatrészgyárak is, amelyeknek lehet, hogy a környezeti kockázata nagyon sokszor lényegesen kisebb, mint magának a vegyi anyagoknak a gyártása, amelyek kellenek az akkumulátorokhoz, illetve az akkumulátor gyártás során történő kockázatokkal összehasonlítva is kisebb, hiszen az akkumulátor gyártás során nagyon sok veszélyes anyagot használnak, veszélyes oldószereket, különböző egyéb módon mérgező anyagokat használnak, tehát nyilván akkor van egy környezeti kockázat, hogy ez a dolgozók szennyeződnek vele, kijut a környezetbe, kijut a levegőbe, talajba, talajvízbe. Ennek van egy viszonylag jelentős kockázata, és ahogy látjuk az elmúlt akár csak hetek, hónapok eseményeit, azért ezekre elég gyakran van példa, hogy megtörténik, tehát nem tudják igazából az előírásokat betartatni ezekkel a cégekkel. Sokszor az engedélyek sem megfelelőek, ugye több esetben kiderült, hogy igazából másra volt engedélye annak az adott akár óriási cégnek, mint amit a valóságban csinált, és ez okozott akár szennyezést a dolgozók felé, akár az, hogy a környezetbe kijuthatottak ilyen anyagok. Ezt ugye azt azért látnunk kell, hogy egy világszerte fejlődőben levő újfajta technológiáról van szó, ami azért sok-sok országban, egy európai országban is megbízhatóan, biztonságosan működik, akár a zöld mozgalmak terén élen járó Németországban is. Tehát valószínűleg nem a technológiával van a gond, hanem annak valóban itt az adott országban, adott helyen, adott városban való működtetésére, üzemeltetésével kapcsolatban a szigorú, vagy még szigorúbb szabályok betartása, betartatásáról. Nem gondolják azt, hogy esetleg ezt a szabályozást lehetne szigorítani, és a tényleges kontrollt gyakorolni, akkor azért nem kéne a fürdővízzel együtt a gyermeket is kiönteni. Tehát azért fontos a gazdasági fejlődés szempontjából, hogy ilyen technológiák azért Magyarországra is kerüljenek, vagy beruházások. Két részből áll a válasz. Egyfelől nyilván szükség van akkumulátorgyárakra, hiszen az elektromobilitás nélkül megállíthatatlan lenne a klímaváltozás, hiszen ugye a közlekedés az a szektor, ahol leginkább nő az üvegházgáz kibocsátás, tehát mindenképp kellenek új akkumulátorgyárak. Viszont azt nem gondoljuk, hogy Magyarországnak lenne annyi erőforrása, annyi energiája, annyi vízkészlete, hogy ilyen mértékű akkumulátorgyártáshoz ez elégséges legyen. Ugye Magyarország akarja legyártatni az Európai Unió akkumulátor szükségletének gyakorlatilag a negyedét, ötödét, ami úgy gondoljuk, hogy sokkal több, mint amit az erőforrásaink kibírnak. Gyakorlatilag, amit meghirdettek új akkumulátorgyárakat, azoknak annyi az energiaigénye, mint a mostani négy paksi blokknak együtt a teljesítménye, tehát iszonyatosan sok új erőművet kell ehhez építeni, amit nem biztos, hogy kívánatos jelenleg Magyarországon megtenni. Tehát a térképünknek az a jelentősége, hogy itt látható, hogy az egész országot beteríti gyakorlatilag, és tucatnyi ilyen vállalkozás. Igen, tehát vagy importáram lesz, vagy új gázerőművek, amelyeknek jelentős a klímakibocsátása, illetve nyilván a energiahálózatunk se kész ilyen mennyiségű új energia szállítására, illetve hát nem vagyok benne biztos, hogy a vízkincseinket mindenképpen erre kell áldozni, hogy ilyen technológiákat, hogy mondjam, kiszolgáljunk, és főleg, hogy egyelőre nagyon sokat beszélnek politikusok arról, hogy majd szürke vízzel, majd újrahasznosított vízzel lehet ezeket a gyárakat ellátni, de egyelőre nem látjuk, hogy az engedélyekbe ezt előírnák, és pont visszatérve itt a kérdés másik felére, hiába vannak szigorú uniós előírások, hogy azokat nem tartatják be. Láttuk, hogy az Inácson az épülő
hatalmas üzembe szennyeződtek a lakosok, mert nem is volt igazából a cégnek engedélye veszélyes anyagtárolásra, mégis rákkelt anyagokat teljesen szabálytalan körülmények között tároltak, és 14 dolgozó meg is mérgeződött vele. Láttuk, hogy Bátonterenyén teljesen szabálytalan módon próbáltak újrahasznosítani akkumulátorokat, valami 80-valahány ponton tért el az engedélytől, amit a valóságban csináltak, és ez okozott balesetet, hulladékot átminősítettek, és úgy raktak le akkumulátor hulladékot, nem veszélyes hulladékként. Tehát minden esetben azt látjuk, ugye a Gödi Samsung is úgy működött, hogy nem volt katasztrófavédelmi és tűzvédelmi engedélye, tehát azt látjuk, hogy gyakorlatilag egy kicsit ilyen vadkeleti állapotban tudnak működni ezek a cégek. A hatóságok úgymond engedik, hogy tevékenykedjenek, és útközben nagyobb balesetek során derül csak ki, hogy milyen sok mértékben rosszak az engedélyek, néha csak összeszerelésre van engedély, miközben igazából vegyipari folyamatok, alkatrész összeszerelés helyett igazából vegyipari tevékenység folyik, amire sokkal szigorúbb lenne a szabályozás. Nem veszélyes hulladékként van valami engedélyezve, miközben veszélyes hulladék. Tehát látjuk, hogy a magyar hatóságok nincsen igazából független környezetvédelmi hatóság, és nem is tudják betartatni ezt a rengeteg előírást, és ilyen nagymértékű, rengeteg új cég megjelenésének egyszerűen nem tudják garantálni azt a iparbiztonságot, ami szükség lenne. Nagyon kevés a rendelkezésre álló szakképzett magyar munkaerő, nem biztos, hogy a hirtelen behozott külföldi munkaerő ismeri az Európai Uniós szabályokat, is be tudják vele tartatni. Tehát nagyon sok, hogy mondjam, sebből vérzik ez az egész hihetetlen sok beruházás biztonsága, és ezért tartunk tőle, hogy amíg láthatóan, hogy a kialakul egy szennyevésű, hogy akkor széttalja a kezét a hatóság, számtalan ügyet tudunk, hol ott állnak a veszélyes hordók, viszi a lakosokra a bűzt az iparterületről a szél, és nem tud szétteszi a kezét a hatóság, hogy jaj, hát a csődbe ment cégnek kéne valamit tenni. Tehát kicsit félünk, hogy még sokkal több ilyen brutális szennyezési ügy lesz, amelyekből már jó pár most is borzolja az ország kedélyeit, és a hatóságok, ahogy az elmúlt években folyamatosan látjuk, szétteszik a kezüket, és azt mondják, hogy oldja meg a felszámoló, oldja meg a csődbe ment cég, amit nyilván nem fog megtenni. Mindenesetre az mindenféleképpen az újdonság erejével hat, ami egyébként is egy sajátos feszítő ellentmondás volt eddig a Greenpeace tevékenység vagy elvei, nevezetesen a környezetvédelemi szempontok, aminek, ahogy most mondja, tulajdonképpen maga az elektromos autózás egy fontos eleme lehet, hogy ezt most így ki is mondta, hogy tehát nem az akkumulátorral, nem az elektromos autókkal van a probléma, hanem a technológia betartásával vagy be nem tartásával, mert sajátos magyar szempont, hogy mi sok mindent másképp értelmezünk, vagy csinálunk, mint a világon máshol egyébként jól üzemelő technológiák esetén azt kellene. Tehát talán ezen kéne változtatni. Igen, viszont mi azt is gondoljuk, hogy nyilván egy fenntartható világban másfél milliárd belső járművet, ami jelenleg fut az utakon, nem lehet másfél milliárd elektromos autóval lecserélni, azon kellene dolgozni párhuzamosan a döntéshozóknak, hogy egy fenntartható tömegközlekedés, fenntartható mikromobilitást, jó autó megosztó rendszereket építsenek ki, tehát hogy kevesebb autóval is boldoguljon a világ, és valóban akkumulátorgyárakra szükség van, de valahogy arányosan elosztva a világba, illetve olyan helyeken, ahol be tudják tartatni a szigorú előírásokat, mert nem elég elmondani, hogy nálunk nagyon szigorú előírások vannak, hogy ezeket aztán a gyakorlatban alig tartják be. Sima Gergely, köszönjük szépen, hogy itt volt velünk ma, és elmondta mindezt.